Sziasztok, Antal Áron vagyok, és biztos sokan hallottatok arról, hogy Balatonszámon kizuhant egy fiatal a óriáskerékről. Ez úgy történt, hogy én voltam, sajnos. 15-20 métert zuhantam, mielőtt földet értem. A földet érésem előtt egy fa tompította az érkezésemet. Éjfél körül történt ez, és onnan egyből Kaposvárra a műtőbe szállítottak. Egy gerincműtéten estem át, a csigolyámat műtötték. Utána intenzív osztályon voltam, kaptam kezeléseket, mindenfélét, amit tudtak, és semmi probléma nem volt velük, minden jó volt. Egy hete most már kórházban vagyok, de elégedett vagyok vele, nincsen semmi problémám. Hát van, de a legjobbakat kihozzuk belőle. Gondoltam csak egy ilyen videót, tájékoztatom az ismerősöket, meg hát ha valaki mást is érdekel esetleg. Igen, szerintem nagyjából így első videónak ez ennyi. Lehet a jövőben csinálok még párat, de még érek sokat. Inkább semmit, nehogy így csalódás legyen. Igen, szerintem ez így egyelőre ennyi lesz. Köszönöm szépen, hogy megnézted. Kövess tovább, hogyha még érdekel a történetem.